pontos listán, korábban dolgozom. Ha minden igaz, 199-ben Peldi Martin Attila, 221-ben Csigolány, Palucska Ramona. Ne izgulj, nincs miért. Ha nem izgulj, de megnyerheted. 185-ösben Győri Sándor Csőri, biztonsági okokból egy 10 percre megállunk. Ha van elég üzemanyagotok, akkor járassátok a motort, ha nincs, akkor álljatok be nyugodtan. Egy 5-10 percre meg kell állnunk, és utána kezdődik csak a verseny, de tempóban el kell intézni valamit. Addig bemondom, hogy a 155-ösben Kovács Attila, 165-ösben Bártfai Ádám, 155-ösben egy másik Ádám, csak ez Nyitván, 168-osban nem egy Ádám ül, hanem egy Dávid, méghozzá a Balázs, a 174-ben Nyitván Nándor, és a 117-ben Molnár Norbert Junior. A versenyzőink és a nézőink türelmét kérjük egy 5-10 percre, míg a depóban elhárítjuk a problémát, és akkor befejezzük erre a hétvégére a gyorsasági futamokat ezzel a nagy BSC-vel. Találtak egy telefont a büfében, egy Samsungot, aki föl tudja oldani, az viheti, de javaslom, hogy hozzon egy töltőt is, mert 11%-on van. Van valami Tokyo is, majd mindjárt megkeresi. És a telefont ne a büfében keresse, hanem itt a DJ pult környékén. Hogy mentek le az emeltesen, ezeket előzgettük meg. Ha jól látom, akkor ez egy Opel, valószínűleg Astra. Ha jól tudom, akkor Turulcsika most egy Corzában ül. És ha jól sejtem, ez is egy Astra, ugye? Ez is egy, ez nem tudom mi ez a 150-es. Opel Mazda. Opel Mazda? Milyen autó? Volkswagen, hát ezt meg nem mondtam volna róla. Lássuk csak, ezt találni ismét egy Opel. Igen, egy Astra ismét. Hát még egy Opel, hát ez sohasem Opel. Ez egy Kadett, nem is egy Astra, bocsánat. Mákulban, Maxima Kulban. Ismét egy Opel, egy Lancia, hogyha jól látom, ha tudok olvasni. És egy Uber, ugye? Nem, mi is ő? Tényleg mit húzzák, bocsánat. Na hát ezt a mezőt úgy látszik, hogy most nem a Suzuki Swift-tel képviselik, ugye az a kisebb kategória, hanem az Opel Astra Kadettek vannak többségben, és hamarosan folytatjuk, és elkezdjük ezt a futamot is. Elindul!
és Távi Martin úton is érte az utolsót. Lehet, hogy itt egy lekörözés lesz. Kedves versenyző, a piros zászlónak egyetlen egy jelentése van. Nézzétek meg a szótárban, hogy micsoda. Előződőből kivoltuk a versenyből, már egy beszélés elrobbant le. A gyorsasági verseny, Csigalány gyorsan kiugrik az autóból. Kicsit remeg lett oda bent a helyzet. Ramona jól van, örülünk neki, megtapsott Ramonának is, és az összes többi versenyzőnek. Ezért kell a versenyzőt elválasztólag indulni a működőtől. Kicsit, hogy a Lánán Kamerai Zsíter, úgy látom, ilyeséget kívül is nem megy be.